Bocsánat, Laci bácsi, hogy jöjjek el. Jöjjön, kérdő. Köszönöm. Kérdőjünk, jöjjön. Köszönöm. Jó, menjél oda, állj oda a Dicsértessék a Jézus Krisztus a magas egekben, ki kegyelmeteket idehozta békességben. Tartson és marasszon minket csendességben, hogy örvendjünk mindnyájan az ő szent születésében. Mert mi nem azért jöttünk, hogy históriázzunk, vagy valami tréfás játékot indítsuk, hanem hogy a Krisztusról egy példát mutassunk, hogy miként született. Jászolba tétetett, jámbor pásztorok túl ajándék vitetett, aminek Krisztus anyja igen örvendezett, ahogyan az a prófétáktól megjövendőlt. Pásztorok, angyalok, szép tanítást hozzatok! Az angyali üdvözlet csodálatos jelenete. Mi segítség, feléked Mária, mert ülvetőrülben az Isten hatalma, mert tőled születik világ megváltója. Boldog vagy Istentől, boldog vagy Mária. Angyal szólott nékem, Isten üzenete szerint szűz szívemet gerjesztik. Nem értem, mit beszélsz jegyesen Mária, ki szepültelenül mátkán lettél vajon. Ami velem történt, nem volt soha még. Boldognak mond minden nemzedék. Nagyot művelt rajtam hatalmas kezet, jóságában százszor szent az ünnep. Látom, viselős vagy, elhagyni akarlak. Ne féljál venni, én arra biztatlak. Születendő fiam vagyon szent lélektől, kit Jézusnak hívsz majd. Szent. Lucifer szolgái az ember ellen fenekednek. Hol vagytok már? Hívei a nagy Lucifernek! Jelen vagyunk aztán, mi tetszik te néked? A kedves jó baráti, hát egy nagy dolog vagyok. A Lucifer veretett már főbe és agyon, mert a szabadság! Úgy gátoltatik! Az emberé pedig úgy bátorítatik! Hát ezek jó berúgtak! De azt megengedni teljes lehetetlen, hogy pokolnak jobb rájött esetleg.
Hát pokolnak tüze, csak véget égessen. Tekerje fel eszit, Kiki, tehát itten. Hát ez nagyon részegek. Mikor az egekből engem levetének? Amit látám képé, szűznészen az anyja. Ennek meg látom, asztalos az apja. Nem lesz hát higgyed a népnek messiása. Én se hihetem, hogy szűz volna az anyja. Asztalos nem volna különben az apja. Soha nem volt nekünk ilyen ellenségünk. Azóta, hogy pokol fenekébe égünk. Próbáljuk meg őket. Hogyha Isten lészen, nagyobb kárazatra nem vihet, mint régen. Hogyha pedig ember, az ő kínja éppen fölülhalad majd az hetedik égen. És ha csak ember lesz? Megadja az árát. Miért kereste ő pokloknak kulcsát? Próbáltunk egyet. Vagy törik, vagy romlik. Csábítsuk az ember, a vízvás elkárhozik. Rafin, te eszed érne most valamit? Egyebet nem, hát a Hargita hegyin. A kevés, az menjen a bölcs emberekre. Az irítség lelke, a szálljon a szentekre. A fösvénység legyen a dús gazdagoké, a hergés is morgás, a vénasztalasé, a törvénytelenség, a hatalmasoké, és minden húzavona a hivataloké. Aztán újasággal kiket kísérthetünk? Azzal bizony, mindeneket szabad! A paráznaságtól senki el nem szalad. Ezt hír után pedig ebédhez ülhetünk. Nagyszámú viperakélgyókat megeszünk. Mérges fegyverekkel napvilágra jövünk. Szállást keres a szent család. Szállást keres a szent család, de senki sincs ki helye rá. Nincsen, aki befogadja, őt ki égnek, fönnek ura. Hiába kerülöm Betlehem utcáig, mert Kiki bezárt a házának kapuit. Szent Józsefnek itten szállás nem adatik, sehol a városba be nem fogadtatik. Egészséged van, azzal nyisd meg az ajtódat! Engedd be, megfáradt, te jó akaródat! Ered hamar, szolgám, házd meg sietszéke! Kidörget ajtón így bátor szíved! Mit akarsz, barátom? Mondd meg, honnét jöttél? Hajtókon így bátor, hogy zörgetni mertél. Augustus császár parancsolatjáról jöttünk Názáretből a beiratásra. Hogyha befogadnál minket ezen éjszakára, bizony megfizetnél az egésznek, uram. Szállást nálam! Magad mostan nem kapsz. A város utcáin, ámbár, ha meg is vagy. Ó, elfordult itt a törvénynek tartása, nem adatik szegény embernek szállása. Parancsolom, szolgám, néked sietséggel. Hát meg, hogy kikopok, ki áldás lélekkel. Gyere, te szolga, szám. Felséges királyom, olyan emberre leltem, kivel szemtől szemben szólhatok, önteltem. De ha befogadjuk, elbizantanom. Egy ékes város, orosz rendben kigyirulom.
Honnan valók vagytok? Hová igyekeztek? Augustus császár parancsára jöttünk Betlehembe a beiratásra. Hogyha ha befogadnál ezen éjszakára meg tudnánk fizetni. Kedves atyám fia, szállást én nem adok, hanem egy helyet. Mégiscsak mutatok, a városon kívül vagyon egy istálló. Oda szokott menni a jövevény szálló. Szerelmes édesem, már mire jutottunk ez ékes városban? Házról házra jártunk, de szállás bizony sehol nem találtunk. Nem bánom szerelmem, csak menjünk el innen. Szálljunk be oda! Pásztorok hírül veszik Jézus születését. Thank you.
pásztorok Betlehembe mennek a kis Jézus imádására. Jó napot, Mária! Istennek szent anyja! Serkens fel fiadat, mert pásztorok eljöttek, kik szent angyalitól te hozzád küldettek. Üdvözlégy Jézus, pásztorok pásztora, mennek és földnek, teremtő szent ura. Ó, én drága kis Jézusom, ne légy, tudom, bűnös vagyok. Vedd tőlem, ívélye szép, iker sajta. Hidd el felségednek, nagy jó szívvel adok. Holnap után, majd többet is adok. Hogy a te is folytad. Pásztor voltam, fenn a havasokban. Semmi fű nem termett a nagy kősziklákon. Kis Jézusnak, mégis egy bárányt adok. Vedd jó szívvel, kérlek, jó szívvel adok. Adjál te is! Hajtás! Ó, édes kis Jézus! Hát én néked mivel tudjak kedveskedni? Én sajtot, bárán tefélét nem hoztam, addig az öreg apámnak se volt. Hanem egy két köcsög aludteje, bizony te szépet hoztam, de hosszú voltatok, elfáradtam. Hogy tarisnyán kilopat, elveszítettem, vagy talán magam is megettem. Hát én már most mi el tudjak neked kedveskedni? Köszönöm, jó pásztorok! Szép ajándékotok! Szent fiam volt való, szép nagy jó voltatok, az Isten szívesse meg a fáradozásotok. Köszönöm, pásztorok, mindhárom szívesnek. Kívánom, hogy mennyben koronát terjedtek, vége láthatatlan életére törnek. Ha mi lele, Margonzi, mi lele? Ha megjött a kopós szelep? Betlehem felé tekintettem, azt ott egy fényes csillagot láttam. Hát úgy megijedtem, hogy idáig szaladtam. Most meg itt vagyok. Ha nékem is úgy tetszett tegnap reggel, hogy sötét volt az ég, tele a fellegekkel, de Betlehem felett mégis fény csillámlott, amitől a hajam mind az égnek állott. Lucifer szavai üzennek most nekünk. Sok a tavalyi baj az idei, több mint a tavalyi. Na hát akkor ezt téged fel elmondom, hogy értsétek is. Sok az idei baj, több mint a tavalyi! Gyermek született Júda Betlehembe. Nagy kárunkra lészen az mi ügyeinkbe. Ennek pedig látom, asztalos az apja, aki még a szállást is a lamizsnán kapja. Az ő születése nem tetszik mi nélkül. Csúfa tűz a gyermek, csak hamar mi vélünk. Soha nem volt ilyen ellenségünk nélkül. Azóta, hogy a pokol perenkében égünk. Miképpen lehetne véle szembe mennünk? Adjatok tanácsot! Nem tudom, mit tegyünk! Nékem az a voksom, hogy élők könyvéből
ki kell őt törölni a földek színéről. Tehát alattomban azon munkát adjunk? Magunknak eszközül oly embert találjunk, ki végbe viszi eltökélt szándékunk. S ha meglész, nem visz el kényköves országunk. Hát, te büdös sár, hát! Mit ítélsz magadról? Ki teremtett téged, a nem félkél urattól? Még a dicsőség! Én vagyok a nagy úr! Az úrnak nem köve! Téged majd bölcsek, azaz a három királyok érkezése. Ki vagyok? Mi vagyok? Király! Én Gáspár király vagyok. Csillag, ami vezérünk, majd felvezet a mennybe. Jöjjön ő mennyhér! Ki vagyok? Mi vagyok? Mennyiért király vagyok? Keresem a zsidó újszülött királyát. Jöjjön ő boldog! Ki vagyok? Mi vagyok? Király! Én Boldizsár király vagyok. Ne csodáljátok, hogy így fekete vagyok, mert én messzi földről Szerecsen országból jöttem. S a napsugaraitól megfeketettem. Én, mint Gáspár azért jöttem, hogy az Isten fiát imádjam. Hoztam neki. Én, mint Menhért azért jöttem, hogy az Isten fiát imádjam. Aranyat. Tömét. Én, mint Boldizsár, azért jöttem, hogy az Isten fiát imádjam. Hoztam neki aranyat, a tömjén, és én még írhát is. Hogy vígan énekeljünk. Dicsértessék Jézus Krisztus világnak ura! Kid mi nékünk váltságunkra szült Szűz Mária, engedd, hogy hozzád mehessünk Szent Országodba. Mikor Ádám apán kertjéből kiesik, a Teremtő nékünk üdvözítőt kér. Ezt idővel most teljesíték, szerelmes Szent Fiát e világra. Ti? Kegyes királyok! Hadd szóljak én egyel? Mert Etemnél vagyok, nem ettem vadmegyet. Szétjártam Erdélynek minden szegelyukát. Még se ad a nekem senki, csak egy barsán. Ám de meghallám Herodes haragját. Az új király ellen feneti a kardját. Barátom, erről hát adjál bizonyságot. Ki kegyes királyok? Menjetek más útra, de ne Herodes felé! Ki ne hinné, hogy ez angyal szava légye? Királyok, mi hárman menjünk másos végre! Herodes végtelen haragja és rettenetes parancsa.
csikoltás? Hát miért szomorkodó? Hallom, keserveszed, te is panaszkodol. Krisztustól nem mostan poklok birodalmat. Azon gondolkodom, miképpen lenne. Lucifer szavához váltig ragaszkodjál. Heródesre pedig reákaszkodjál. Halott a falai sárgát irítséggel. Ez Heródes király bétöltöm méreggel. Rúz sejtelen folytja szívem vidámságát. Érzem belső részem nagy szorongatását. Haragó búbának lelkem háborgatja. Nagy égi háború szívem folyt. Királyi felséget hív parancsolatjára, bármikor felállok szolgálatra. Áhá, te! Reggel óta merre kórvászoltál? Én nékem még ma nem is udvaroltam. Kérem, felség, ne hereszteljen! Spionkodni voltam különféle helyen, mert az egész ország felbojdult, azt mondják, született egy király. Felszólva kiáltják. Félek koronádat kezedből kilopják. Nagy szeget ütöttek ezen szók fejemben. Félje? Ő fog ülni királyi székemben? Na jó, hamarsággal, jövendőmondómat, ki kívánta mindig, szerencsés voltomat, egész életemben vigasztalásomat. Hívasd elő mindjárt, rendelje dolgom. Mit jövendőzte a csoda gyermekről, ki született egy szűznek méhéből? Én azt mondom erről, hogy uraknak ura, ez a gyermek részem királyok királya, föld hatalmassági, mit felül haladja az ő országukat, erősen megrontja. Egy szóval, oly ember, kinek akaratja, hogy az egész népet magának hódítja. Csodálatos dolgot mondottál én nékem. Megmozdult egész testemben a vére. Jóslatom csak ennyi. Vedd ezt kontolóra. A többi a te gondod, hogy mit hoz az óra. Javas asszonynak, nem téveljek malma. Pedig te felőled igen rossz hírt mondta. Úgy? Van-e vagy ne? Száradnak inaim, fogaim vacognak, leszkednek tagjai. Hogy kezedbe essék, felettébb kívánom. Meg kell néki halni, én ezt profétálom. Akármint, akárhogy, meg kell annak lenni. Élőknek könyvéből kell őt kitörölni. Hallod-e? Te szolga! Eredj a várdára, a századost hívd el, két vagy három szóra. Fogam vicsorgatom és ajakam rágom, én nagy dühösségemben. Csadosolom ellen, hajamat is tépem, veszett irigységemben. Te szolgálatjára eljöttem uramnak, mit fog parancsolni kisebb szolgájának? Betlen városában egy gyermek születik. Én nagy rossz akaró, de tőlem elrejtezik. Nem tehetek más. Mind megölettessék. Holnapra életbe ecset találtassék. Felséged, most nékem tréfákat sütöget. Rosszul hallottam, és tán a fülem süket. Eredj!
Addig keressetek, addig kutassatok, míg minden gyermeket kezetekbe kaptok. És a kézbe kapták. A többit tudjátok. Menjünk! Keresztény, te Herodes! Az Úr Jézus keresem, hogy imádja. Hazudsz, kutya! Meg akarod ölni! Ráncs gardot! Nem ránta. Ha nem ránta, ránta két! A törtök ügyel teringették! Vigyázz, te pibék! Felkedett elviszi! Ezzel a horoggal béledet kivesszük. Abból csináltatunk húrt a hegedünkre, avagy jó korbácsot gonosz emberekre. Mit tettem én, átkozott férfi? Gyermekeket mentem halomra öletni. Testemet, lelkemet pokorra vigyétek. Örökké süssétek, fűzétek. Ha ránk bízod magad, a fejed többet nem fáj, a pokolban nem kenegeti hátadat az ófáj. Vigyázzat velük, mert rég megbarátkoztál. Úgy is tudod jól azt, hogy már el kárhoztál! Thank you.
született, romlott listájukban. Született, stétetett a hideg jászolba, időn pásztorok jöttenek angyalnak szavára, az Úr Jézus látogatására. Köszönöm és hálálom, ti, kik itt hallgattátok, hogy alacsony munkánkat meg nem utáltátok. Értem, kis Jézus áldása szálljon tire átok, és semmiféle átok ne férjen hozzátok. Templomunk óráján 5 perc múlva éjfél. Előre pásztorok, ki farkastól nem fél. Önszorgalom, szeres, szép legyél, mint Isten, a létezés hírhozója. Eljött a gyermek, az őszinték igazak pártfogója. Nem nézi hited rangot, nem kérdi, jó vagy, gonosz. Előtt az emberrel, ilyen, olyan, amolyan. Vállára vette a terhet, megváltala. Ölej, szeres, legyél jó. Értem én, futó pártfogója. Hogy is nem.